Szia Geri! És sziasztok, kellemes péntek estét mindenkinek! Most egy új formátumot próbál ki. Nem jött ki, mindjárt mondom, hogy mi lesz ez. Egy új dolgot próbál ki nagyjából. Ezt még nem csináltam, de többen csináltak már, úgyhogy láttam már ilyesmit. Arról van szó, hogy ugye most van a... ma van az havi hivatalos stream. Na most ezt többen úgy csinálják, hogy ilyen reakció videót csinálnak hozzá, hogy streamen nézik és közben meg így kommentálják az eseményeket, illetve az infókat. Úgyhogy kipróbálom, hogy ez hogy működik, hogy egyáltalán működőképes-e így magyarul. Most ez nagyjából az lesz, hogy mondják az infókat, és én így mondjuk megpróbálom fordítani, de hát nagyjából így áttenni magyarra az infót, ami jön. Ugye a videó, ha lesz, akkor értelemszerűen azt is látja mindenki. Figyelj, nem tudom, remélem nem, mert többen csinálnak ilyet, tehát már többször láttam, hogy ugye úgymond ez valószínűleg úgy működik, mint a YouTube-on, hogy nem az van, hogy ez egybe berakod, és akkor azt így leadod élőben saját adásnak, hanem hozzáteszel plusz tartalmat, úgymond, tehát én ugye fordítom az infókat például, illetve hát ugye beszélgetünk az infókról. Nem tudom, igazából többen csinálják, vagy többen csinálták régebben is, úgyhogy majd kiderül elméletileg. Tehát az mongolnak engedték, vagy az mongol csinál, jó, mondjuk hogy nyilván külön kategórián nem hasonlítom magam hozzá, de hát ő is csinált olyat, hogy ment a hivatalos stream, és ott kommentálta élőben, tehát igazából nyilván nem adom ezt el úgy, hogy ez az én tartalmam, meg stb. Hát majd meglátjuk, lehet, hogy nem érdekes senkit sem. Igazából. És még van egy kb. 4 óra, amíg elkezdik, addig ilyen Fan Friday-es cuccokat mutogatnak. Igen, bár szerintem ez nem olyan, mint a filmnézős. Egyébként nem hangos a zene hozzám képest? Mint is hangos a fülemben, az egy dolog. Igen, de szerintem te nem azért, mert hogy közvetítetted a Forma 1-et, hanem azért, mert a Forma 1-et közvetítetted, érted? Tehát ott ugye kemény pénzeket fizetnek a tévécsatornák azért a jogért, hogy ők közvetíthetik a futamokat, és ugye ilyen régióblokk is van rajtuk. A Twitch-en meg kb. Nálad akárki tudná nézni, érted? Tehát úgymond ingyen. Szóval szerintem te ezt azért kaptad. Valószínűleg, hogyha ilyen bajnokok ligája döntőt, meg ilyeneket közvetítenél, azt se engednék. Valószínűleg szerintem. Szóval itt nem az volt a gond, hogy valamilyen tévéműsort közvetítettél, tegyük fel, hogy a barátok közt lenne, akkor valószínűleg senkit nem érdekelne, hanem az, hogy egy ilyen régióblokkos fizetős tartalmat, ami alapvetően ugye... Hát igen. Ugye itt, ami a mai részben elég érdekes lesz, az az, hogy ugye múlt héten bejelentették, hogy dobták a my.com-ot, és saját kiadásban fog megjelenni a játék Európában is, ami tök jó, erre vártunk. Úgyhogy megjelenés, hát az még ott kicsit odébb van. Majd most ősszel indul az Alpha 1, az eltart majd hát idén biztos, meg szerintem, hát nem tudom, szerintem Alpha 2 max jövő nyáron legkorábban. Ja nem, hát ez még messze van. És ez meg szerintem vagy 2022 vége felé jelenik meg, vagy ilyesmi. Nem hiszem, hogy ez jövőre kijön akár. Szerintem 2022 nyára legkorábbi, ami talán. Hát az Alpha 1 indul, és ez ugye nem olyan alfa lesz, mint az ilyen koreai MMO-knak az alfája, hogy kész a játék Koreában, kint van 5 éve, áthozzák Európába meg Amerikába, és akkor kiadják alfában
nyelvi lokalizációval, hogy azt teszteljék. Kész a játék, csak így hanem ez egy rendes alfa, tehát most készül a játék. Úgyhogy, igen. Hát az az igazság, hogy full screenen van a... Nem tudom, böngészablakot jobban fel lehetne nyitani. Tehát ki van nyomva izére, teljes képernyőre. De el lehet tüntetni valahol a izét. A felső léceket, nem tudom, szerintem nem. Egy Firefoxban nem. Tudom, a böngészablaknak a teteje. Aha. Hát nincs. F11. Megnyomjam. Oh la la! Köszi! Na, ez működik. Ezt nem tudtam. Nem szoktam így kirakni. Köszi! Köszi, pacsi! Nem lett hangosabb, azon elnyomtam az előbb ezével. Jól van. Itt van egy 11 perc kb. Amíg elindulnak, ha pontosan indulnak. Jól van. Na, szóval itt a lényeg az volt az utóbbi 2 hétben, hogy ugye kiderült, hogy saját kiadásban lesz az európai kiadás, aminek örülünk. Aztán valami, igazából az volt a pletyka, hogy a Leader of Man csomagosok már kaptak meghívót hetekkel ezelőtt, ami azt jelenti, hogy a következő szint az már én vagyok az alfa 1-hez, tehát remélhetőleg most majd mondanak valamit arról, hogy az én csomagomat birtoklók mikor kapnak meghívót, és akkor ugye az eleinte az a baj, hogy NDA-s teszt lesz, tehát nem lehet streamelni vagy mindent, tehát én ősz vége felé lesz az, hogy már streamelhető is az alfa 1. Ezt várjuk. Amire én most számítok, az mondjuk egy, hát nem tudom, valami bővebb info esetleg az európai kiadásról. Bár azt nem hiszem, hogy mondanak arról bármit is, hogy miért, meg hogyan, bár a miértet azt nagyjából lehet sejteni szerintem. Meg hogyan dobták a mine.com-ot. Mégis lényegtelen, hogy hogyan, meg miért. Az a lényeg, hogy pápá. Aztán esetleg lesz valami update, vagy a jövő havi skineket bemutatják, amit nem tudom, kiraktam a Facebookos csoportban kiraktam, de ilyen lángos macska-szerű mount meg pettecske volt, elég jól néztek ki, igazán. Úgyhogy erről talán lesz valami, hát meg nem tudom milyen update-et terveznek mostra, esetleg egy új alfás videócska részletecske, vagy valami. Igazából az bármi lehet. Aztán meglátjuk. Még olyan 9 perc, és akkor így most addig mindig ilyen... Most egy pár hónapja elkezdték azt, hogy így a stream előtt már így 1 órával, tehát 7 körül elkezdik ezt a milyen pre-party nevezett cuccot, tehát így mutogatják így a Fan Friday-es alkotásokat. Ott volt az én versem is, ott volt. És akkor ezzel így, meg megy a chat, és akkor ezzel így elpörög 1 óra, így elpörgetik a dolgokat.
Ja, ez a legújabb, valaki megcsinált egy ilyen első szintű nódot valamilyen alkalmazásban, tök jól néz ki igazából. Ez valaki itt felrakott magára egy tetoválást. Ez valami rajz, igen. Jaj, azt úgy bánom, hogy ezt a csincsillát nem vettem meg. A konceptától nem így nézett ki. Teljesen. Na, itt a versem, tessék. Ezt én írtam, mi? Kirakták az egyik Fan Friday-ben. Hát nem tudom, hogy a mostani streamen mi lesz, de igazából bármi lehet. Ez a lényeg. Ja, Zee mindig megcsinál két dolgot így gyurmából. Ezek meg ugye a fajok, mínusz a túlnál. Mert arról nincsen info nagyon, csak kevés. De grafika meg egyáltalán nincs róla. Az megint egy ilyen Zee-féle nyuszi. Ez valami vérnyúpet. Ez még egy házikó. Ez valamelyik mob akar lenni, csak nem tudom, hogy melyik. Egyik pókszörny. Ja, múltkor mutatták be a pókokat, 4 féle pókot mutattak. Hát, volt fekete, volt valami barna, aztán volt ilyen átlátszó, azt hiszem fehér volt még. Ilyen homokszínű, vagy ilyesmi, nem emlékszem annyira. Szóval aki csinálta ezt a tőrt, így lemodellezte az egyik emberke a közösségben, szintén tök jól néz ki. Ezt gondolom valami nekromanta karakter art lehet. Ez meg ugye a legfrissebb, hogy valaki megcsinálta oda voltam írva a neve az alkalmazásnak, csak nem tudom mi volt az. Egy ilyen első szintű nódot így lemodellezett. Még 5 perc van kb. És akkor kezdik. Hát reméljük, hogy lesz valami videó. Volt a kis csincsilla, amiről lemaradtam. Zee megcsinálta ezt is Gyurmában. Vagy nem tudom, hogy Gyurmán igazából itt a verseny megint. Itt is a csincsilla, valakinek nagyon tetszik, hogy jól is néz ki. Szóval az a terv, hogy majd mondják az infokat, és akkor én meg így próbálom így élőben fordítgatni, hogy miket tudunk meg. Megcsináljuk az update-eket, meg a rajzokat, meg a videót, hogyha lesz. Aztán majd kiderül, hogy mennyire lesz ez így jó. Aztán majd csinálok neki egy ilyen külön screent, hogy ne takarjon ki semmit a képernyőből. Csak még ilyen intermission screenem nincsen, azt kell csinálnom. Még 4 perc, hogy pontosan kezdek. Közben olyat láttam, hogy egy magazinnak kijön ilyen dünés
borítós verziója. Összesen 3 verzióban van egy Atreides házas, meg van egy fremenes, meg van egy homokkörférges. Hát, nagyon durván néznek ki, szóval nem tudom, mikor jön ki az a film, de nagyon várom. A dűne. Megint itt a verseny. Haha. Na, még nagyjából 3 perc. Kinek melyik faj tetszik? Elfek fordulni. Igazából több ilyen Fan Friday-es cucc volt, nem tudom, hogy miért ezeket válogatták ki pont, vagy azokat rakják be, amik nagyon tetszenek nekik. Akkor mondjuk jó, nem van a verseny. Még 1 perc kb. Látjuk, hogy most pontosak lesznek-e. Tényleg meg... Az a baj, hogy körülbelül ilyen fél órája jutott eszembe, hogy szia, Preda! Fél órája jutott eszembe, hogy ezt így ki kéne próbálni, hogy ez működik-e valahogy. Úgyhogy nem volt időm megcsinálni itt az intermission screen-re, úgyhogy azért van most így, de majd legközelebbre összehozom. És akkor lesz egy olyan is. Csak akkor így nem fog kitakarni semmit a képből a cucc már. Az én overlayem már mint. Most ugye az első alkalom ez ilyen lesz. Megint itt a verseny. Na, nem csúsztak, jól van? Hát akkor nézzük. Itt hoztak nekünk most. Hello everyone, welcome to our development update for August 2020, or August, September? I don't remember what month it is. No. Szegény, már azt tudja, milyen hónap van. Yeah, we're in August. How are y'all doing? Hova tűnt a Stevennek a normális kamerája? I feel like I just talked to you moments ago, so it's Kicsit megint homályban van. We're doing great, I think. Ugye még mindig otthonról dolgoznak. Excited to be on another monthly live stream. Got a lot of stuff to show. Doing some recording. Azt mondja, sok dolog van, amit meg tudnak mutatni. I'll kind of go over what we'll be covering today, and then we'll get right into it. So
We have lower thirds now because people kept asking who we are, so there you go. But it's not about us, it's about Ashes of Creation. So here we go. Today's update, we'll have a studio update from Steven. We did announce some stuff Aki nem ismeri with, őket, games, so itt we'll talk a bal little bit felső about that. sarokban We do Steven also ő az have a egész design projektnek a update. We have vezetője, ő some találta ki, in-game footage, ő actually a 2 cég videos for you this mindenféle, time stb. around. Ott And a jobb felső environment sarokban update as Jeff, ő well. a There's some cool assets a in that vezető end. And designer, a character update alul pedig a with another Chelsea, az video as a well. And then we'll go community into our marketinges Q&A, which we've got quite a vezető. few questions. Ők szoktak We'll hárman probably get tartani, through plusz 10 of még them, but maybe we'll így try for beugrik more if we olykor can. egy-két ember, bár We did get a lot of mióta ott questions vannak, dolgoznak, in annyira the nem. forum thread, so thank you so much for putting those in there. I know Toast is going to try her darndest to answer as many as possible because there were a lot of repeat questions in there as well. So for quick updates, I'm just Mindig a going to stúdió share hírekkel those. kezdik először. We have our next dev discussion. So our next dev discussion is coming up in September. Stay tuned for it. All I'm Szeptemberi going to give dev you is a discussion a sneak preview of fórumon. immersion is going to be Így the ez a topic. Get ready beleélésről for that. fog szólni. We are Gondolom azt, hogy compiling mi kell ahhoz, hogy dev discussion igazán from the jól previous érezzük one. magunkat a So világban, nem a I think játékban. actually I think that report already went out to Mindig the design felraknak a team, fórumra correct, egy ilyen Jeff? topikot, hogy lehet róla véleményt cserélni, hogy We also have a sweet coloring book Jaj, ez for tök you jó, igen. guys. If Kiadtak you ilyen check out our színezőket. Ki lehet nyomtatni és ashesofcreation.com/news, be lehet which színezni. also is a great place to get all Tök of our jó. news. Everything's always there, even our live streams. I've now started uploading those as well. So everything's up there. We will be getting a Ott a kis fresh new kis look to dobozoska. that page too someday. So stay tuned. I'm really excited. By the way, I just wanted to Sárkány van, a the dík, hátas, participation that you meg egy guys maci. out in the community have had in the dev discussions is very appreciated. It's really great to see different, Igen, egyébként, you know, hogyha opinions bármilyen and topikban comments and akartok experiences and megosztani all of those mindenféle things kind of tapasztalatot, go akkor to nyugodtan further menjetek a fórumra, reinforce, aztán you know, a lot of örülnek the neki, design hogyha decisions that we've made látják a with véleményeket, Ashes of szóval Creation. And it's very beneficial for the team to kind of get that very eclectic, you know, view from a lot of you guys as players. And please don't stop participating in those discussions. It's very, very helpful. úgyhogy még kifejezetten segítettek Toast does is a great neki. job of like thoroughly going through every single comment. So don't worry, like you're getting heard. And sometimes like the example ones that she provides for the links for the dev team are like it gets really long because there's been so many conversations happening with that. Yeah, it's one of those things that, you know, you sometimes tetszik, azt lehet, hogy think you kinyomtatom, understand what hogy the audience wants, azt but ne kell actually hearing színezgetni. it, you know, directly in an organized way really helps to, you know, laser focus us and get us on the right track. So yeah, keep it coming. Yeah, awesome. And of course, those are up on the page for the coloring book if you want to participate. We've seen a lot of folks posting those, so that it's been really awesome seeing that. And we have our next cosmetic. We always tell you whenever the swap over is on the news post, so definitely stay tuned for that. But our swap over will be September 2nd, 2020. Szeptember 2-án váltják a skineket, és mi lesz a következő skin? So do keep a note of that if you're interested in the boons of the Waveborn goodies. Ugye ez a mostani? And we also have... Mutatják? Nem mutatják meg? I was just saying I wanted the snail. Nem mutatják még meg a következő skineket? I leaked a little bit of the next month's stuff too, so. Steven got a little excited. Akkor az lesz, amit Steven leakelt kettőt. They were messaging me like, oh no, Margaret, don't get mad at Steven for sharing them. I'm never mad at Steven. Don't worry, guys. Not true, she beats me. Nem mutatják most meg, vagy nem tudom. People are gonna really De nagyon brutál, tök jól néz ki. Blinking twice. You're going to the closet. I really had fun with that next set that's coming up if you're interested in like fire elemental goodies and stuff like that. Az lesz a tüzes, jó van. And then the last Nagyon jó thing fog kinézni, on meg there, kéne I venni. believe, is the pandemic statue. Ugye ez a szobor, ez pedig mindenki megkapja, aki... So as long as you've registered before that date, I believe it was in September. I'll have to double check that date. But Tehát gyakorlatilag, ha még most regisztrálsz, akkor megkapod majd a játékban ezt a szobrot. Ha már regisztráltatok, akkor már oké, akkor már megvan. Ez egy ilyen emlékeztető, ilyen házdekor lesz, egy házba ki lehet rakni. Ilyen díszítő ennek, és ilyen emlékeztető erre a járványos helyzetre. Everyone's level for me. Okay. Sorry, I keep saying. Igazából ez ennyire szó. People have to turn up their. Nem mutatják meg a jövő havi I can skineket, nem. All right, just to give a little studio update, we are a good ways through our hiring, our current hiring phase. Veszik fel az We had embereket listed sorban, 24 positions, but I believe as of yesterday we are at 16 of those 24 positions have been filled over the past 5 weeks. So we're very appreciative helyre keresnek embert per pillanat, és akkor abból 16 már be van töltve. It's been very helpful. We've had a tremendous flow of very, very, very talented
Sok a jelentkező. Egy kicsit döcögös a dolog, mert ugye otthonról, tehát nem is találkoznak így személyesen nagyjából a jelentkezőkkel, tehát minden így online megy. Azt mondja, nagyon sokan jelentkeznek. So we will have additional rounds of hiring in the future, in the near future, actually. And if you did not, make it through to the final ugye ez az első hullám, és majd ez így, ha ezt a 24 helyet betöltik, akkor lesz következő, lesznek további szakaszok, amikor vesznek velem. The design candidates have been just amazing, and so it's been really hard to kind of azt mondja, főleg a designhoz tartozó feladatokra jelentkeztek ilyen tehetséges emberek. If you haven't gotten an offer, you haven't talked to Steven yet, like hold on tight because there's just so many of you. Yes. Yeah, I haven't done anything with audio, so I think you guys just need to project. Oh, I'm sorry. I can project. I don't want to blow people's ears. Everyone was like, it's better. I'm like, I didn't. Jó, szóval minden halad elvileg. Ugye Kaliforniában vannak, San Diegóban, és ott gyakorlatilag minden le van zárva megint. Vagy még mindig. Due to COVID, we're still working from home. Ja, mondja is, hogy még mindig otthonról dolgoznak. Azért nem is tudtak elköltözni még az új helyre, már régéből kipakoltak, de az új helyre még nem tudtak teljesen elköltözni. Valószínűleg már csak jövőre. Novemberben vagy decemberben lehet, hogy tudnának menni, de akkor nem akkor. Mert akkor lesz az alfa egy, ugyebár beindulása, úgyhogy eléggé a kettő együtt úgy nem igazán célszerű. So we're going to be postponing that until the start of the next year. We also made an announcement with regards to the publishing of Ashes of Creation. Kiadás, ugye az európai kiadás. Intrepid Studios has opened a entity within the Netherlands, within Amsterdam. We are hiring currently for the office that will be in Amsterdam. Lesz egy irodájuk, at the moment are going to be remote. So if you know any good European community management and or tehát ugye gyakorlatilag egy európai irányvállalatot kellett létrehozniuk ahhoz, hogy tudják adni a játékot itt is. Mindenféle törvényeknek, meg a GDPR-nak, meg mindenféle izéknek meg kell felelni. Olyan egyszerű, mert egy csomó büntetést kapnak, hogyha valami nem jó. De ilyen eurómilliókat tehát. We'll have fun doing a lot of cool stuff on that front. Absolutely. So that's the development. Otherwise, is moving along rapidly. We did in the studio just update from 4.23 Unreal Engine 4 to 4.25. It did introduce some bugs, but we are in the middle of squashing them. Update-elték az engine-t a 4.25-ös Unreal Engine-re. Verzió, hát ilyen új verzió. Azzal volt, jött egy kis bug, de hát azt meg kijavítják. Így ugye mindig fejlesztik az engine-t is, az Epic-től is minden. I gotta say, like, it's fun to like always play with the new tools that we get in the new releases, and since we skipped kind of 2 releases in one go, there's a lot of cool stuff that we got to learn about and integrate and figure out how to take advantage of. So that is something that we really enjoy. What's in my mouth? Something in your mouth? I don't think I can't see because of these lower thirds. Yeah, the lower thirds. It's because your camera's zoomed in like real close to your face compared to everybody else. To kind of further a little bit elaborate on that, 4.25 did have a lot of changes from an art perspective as well, and a lot of our artists are very, very happy with what's come along. In the latest update. Ilyen grafikai oldalon is lett egy csomó változás az engine-ben, és akkor így. Azt mondja, hogy örülnek a művészek. I believe we have 3 videos, not just 2. 3 videó lesz? Yeah, I said 2 for the design and 1 for character. Cool. Yeah. Két videó lesz a designhoz, meg egy a karakterhez. Remélem a karakteren dolgoznak azért rendesen, mert amik most vannak, azokkal nem vagyok annyira megölőjük. But obviously, if you have any questions about the My Games stuff, definitely check out our FAQ. It's on our website on the news section. It's also in our links from our forums too. So we've also linked it to all our social media. So definitely go check that out if you have any questions. We'll have further information on the migration front coming out soon. So stay tuned to that. And yeah, we're excited for all the new folks that are joining our team. So moving on, we're going to play a video because we're going to move on to our design section.
Az első videó We're designhoz. first going to play a video that's going to talk about the hybrid combat. We know that folks have been asking a lot about this. Obviously, a reminder that we're in like early stages of things on this front, but it should give you kind of like a good feel for it. And then we'll grab a couple questions and we'll answer those, and then we'll move into our next stuff, our next segment. Just to preface this video, guys, again, I always want to emphasize that the UI that you're going to see here is placeholder. Not a lot, you know, there's still a lot of polish that's necessary and optimization. This is a very initial implementation of the hybrid az még csak ilyen ideiglenes, tehát ez nem a végleges állapota a játéknak, csak egy placeholder. Mikor lehessen tesztelni, meg minden. Na, tehát új verziót kapott a harc, ugye ők ötvözik az akcióharcot a taptalgatás harccal. Na nézzük. Hey everybody, welcome to another video in Ashes of Creation. I'm going to be talking a little bit about the hybrid combat system that's currently kind of first pass, early iteration of integrating the action components along with the tab targeting. Igen, ugye össze akarják ötvözni az akcióharcot a taptalgatás részekkel. És ez lesz a legújabb változat kb. Early look at Alpha 1. Ami nyilván nem a végleges, and csak egy újabb változata. You know, a lot of the systems are very first pass, and you know, it's up to the testers that we're going to have present in the different phases of Alpha and Beta, kind of helping us to fine tune and iterate upon these implementations. So. You know, one of the most important things to keep in mind as you're watching this stuff is that, you know, a lot of the art, while it looks, you know, great, we have an amazing artist team, but a lot of the art is first pass, including especially the UI. So keep that in mind. Hát így gyakorlatilag minden ilyen ideiglenes, tehát a látvány, a kezelőfelület, meg ugye hát a harc sem a végleges, csak egy ilyen újabb verzió, amit most kipróbálunk. Talking a little bit about the hybrid combat system. Let's take a look at the skill system. So this is where players allocate skill points into itt el tudjuk osztani a skill pontokat, amiket szerzünk. Vannak passzív skillek, aktív skillek, meg ugye a fegyveren a skillek. Usage of weapons and armors and their health regeneration and passive stats and stuff like that. Van egy rezet gomb is felület. You know, that's where you will spec into certain types of procs based off of weapon groupings. So, you know, we've talked a little bit about this in the past. If you have a dagger, daggers might have a chance to proc a bleed on your weapon attack. Ja, minden fegyvernek más skilljei vannak, például ugye a tőrök azok sebzést adhatnak a támadáshoz, meg ilyesmi. Now, we've said in the past that players will be able to allocate skill points into their active skills that are more geared towards either action combat or tab targeting. And, you know, as an example, you can kind of see, you know, these skills can have additional points allocated to them to unlock further features. Some of them tehát egy skillre több pontot is lehet tenni, és akkor több dolgot csinál az a skill. Additional skill points, and this is one of the ways that we kind of balance the skills between action and tab targeting, you know, requiring additional skill points és így egyensúlyoznak az akciós meg a taptalgatás rész között. Certain features of that skill, and then it becomes a tab or an action type skill. Tehát attól függően válik egy skill, taptalgatás skillé, vagy akcióharcos skillé, hogy hány pontot raksz rá, meg milyen pontokat raksz rá. Kb. Erről van szó, ha jól értettem. Moci mount, hogy fut. Itt megy a raptoroknak. Ott meg egy kis madárizé. One of the things I'm going to show you is essentially the weapon attack. So you see on the queue down here we have it's a Silver Guardian weapon. That's cool, okay. So this is a rare, like level 10 weapon. It's not too bad. These guys I think are low, or like level 1. As you can see, I'm currently in the tab mode, essentially. Most tab módban van, tehát targetes módban, gyakorlatilag. Wow, he's really moving. This thing's pathing all over the place. Szegény modell. I can click and I can target. I can tab target if I want ugye ez azt jelenti, hogy ráklikkel és akkor
akkor célba veszi azt a dolgot, amire ráklikkel. Ez a hagyományosan memós taptalgetés verzió. Cool silver sword. Yeah, but players can very easily transition between tab targeting and action combat. De könnyen át tudunk váltani a tab target meg az akcióharc között. Megnyomta a Z-t, és akkor megjelentett ugye a célkereszt, de közben ki van targetelve a másik. But essentially, as I hover over targets with this reticle, I will get indicators through color and highlights on the reticle that will tell me essentially either distance to the target, whether or not akkor különböző infokat kapsz, akkor is, hogyha közben ki van targetelve. Top targetelt a másik madár. Left click and tab target a target currently. Now we'll change that to be right click. Right now it's left click, but it should be right click. And additionally, I can, when targeting an enemy this way, I can utilize my tab targeting skills. So I'll try to hook this dude. Come on over, little buddy. And my left click will attack. And I can... Igen, tehát ugye ki van targetelve neki a top targettel a madár, akkor ugye another important thing to note, let's see if we can get a few of these guys, is támadni, de that hol all tűnt a weapons have a forward cone to some degree. Based on the weapon type, it'll change. Pole arms, for example, will have a much wider arc and much further out. Minden fegyvernek van egy ilyen előre nyúló támadása. És ez attól függ, hogy mekkora, hogy milyen a fegyver, tehát ilyen alapáradnak hosszabb, meg nagyobb. Nyilván. Jönnek a madarak. Hát ez most akcióharcos. And that's important because all weapons, regardless of if you're in reticle mode or tab targeting tehát ez egy ilyen alapcucc a fegyvereknek, mindegyiknek van egy ilyen alap izéje. Attól függetlenül, hogy most tab módban vagy akcióharcos módban. Tehát támadni mindenhogyan lehet. Ide a támadásra. Na most ide húzta a laptop. So, that's an important note. Weapons each have their own unique and individual forward arcs and distance that they deal damage to a target. Let's see if we can go over here and hát így egyszerre van jelen a targetes jelenleg, meg az akcióharcos célzás is, mert még mindig ott van a célkeresztje. Now, obviously, as I've said in the past, action combat and tab are two very different tempos, and you know, if we had to go through and rework kind of combat not to be hybrid, I would lean more in favor of tab targeting with high mobility and a lot of template type attacks to kind of represent that more skill-oriented combat. But I think that through testing in alpha and beta, but especially szóval ő inkább arra hajlana, hogy ilyen hagyományos tartalmat, ilyen nagy mobilitással, meg olyan részekkel, amik mondjuk így a skilltől függnek a játékosnál. Csodálatos a gomb. És egyelőre még nem nagyon értem, hogy itt az akció rész az így minek van ott egyelőre. Ezeket mind kitalálítani. And kind of moving out of the way of certain skill shots, and oh, that's a death cap. I don't think we want to do that one. Yeah, that's not. No, we can't do that one. Ez gyakorlatilag ott hiába ott a célkereszt, az akcióharcos ki van targetelve mindig a mob. Yeah, so it's going to be interesting to see players. Oh, here we go. It's going to be interesting to see essentially players kind of testing out this hybrid combat, seeing how it feels, getting an idea for
essentially the balancing that's going to be required and hosting different types of CC effects A across tesztek során megnézik, hogy hogy lehet ezt a két verziót így kiegyensúlyozni, meg a CC-k hogyan fognak működni. Izgalmas lesz. Aki tesztel, aki tud tesztelni, mindenféle visszajelzést adjon meg, ugye az a lényeg. Az alapján fog kialakulni, hogy milyen lesz, azok alapján is. This crab. Bacon made this crab. Yeah. Extra papírórák volt. So, I hope you guys enjoyed taking a look at the Hát ez így érdekes, hogy így az éven előhívható a célkereszt, és akkor így a kettő együtt egymás mellett. Nem az van, hogy... És amit az elején mondod, hogy rápakolsz pontokat, akkor attól függően változgat a taptolgatás meg akcióharcos jellegű a skill. I feel like there's a lot of questions in chat that we've already answered quite a bit of in regards to blocking. Are there going to be more abilities than just the abilities that obviously we saw there? So I don't know if you want to kind of like touch base on some of those other things that you might have seen in chat. But again, I think a lot of those questions we've answered before, and this is early implementation again. So keep that in mind, everybody. I think, you know, one of the most important things is you guys are seeing that, you know, we obviously the team loves to see the excitement, the, you know, the feedback about how great the game looks and all that kind of stuff. That's very important to us. But really what the purpose is of, you know, going into these alpha phases is going to be is getting data, getting logs, getting összes ilyen tesznek az a lényege, hogy visszakapják a visszajelzéseket a játékosoktól, meg ugye a rendszerlogokat, meg minden. I've said this in the past. És akkor az alapján tudják állítani. We all know this. Combat is the most tactile system in the game. It's the thing you will experience most often. And outside of the systems and mechanics that are going to be present for kind of the overarching core gameplay loop, combat needs to feel az MMO-knak, szóval annak jónak kell lennie. It needs to feel mobile. It needs to be fluid. It needs to give a feeling of satisfaction. The audio components, the effects components, the animations themselves, the types of skills and you know, those types of things. All of those are really kind of our objective in fine-tuning the approach for our combat in Ashes of Creation. És ugye itt sok minden beletartozik, hogyan érződik a harc, meg milyenek az animációk, meg hogyan működnek a skillek, meg a kiegyensúlyozás, meg stb. We attempt to play with the live audience. You know, that's the best way I think that we as a development team can yield a successful system in combat is that type of iteration, that type of player involvement. Jeff? Yeah, just getting that feedback from the players immediately. Like that's one of the reasons why we've chosen to kind of expose ourselves this way rather than kind of waiting until we're about to launch to kind of let everybody know what we're planning on doing, right? Like these are systems that combat specifically where feel and flow is so important to how the game feels overall. Azt mondja, hogy fontos, hogy hogyan, milyennek érződik a harc. Tehát nagyon sokat fognak dolgozni, meg ugye a tesztek során, amit visszajelzést kapnak, megint csak, az nagyon sokat fog számítani. So that's again like why we try to give you guys the inside baseball and everything that's going on with our studio so that we can make those decisions and change direction as rapidly as we need to. Yes. Yeah. My lawnmower person just got here, so people might be hearing my gardener going off. Did you call him your lawnmower person? I don't know, like, I don't know. The gardener. That's so great. I just heard it go up and I'm like, oh no, the lawnmower is going off. It's like a transformer. Yeah, it does. It sounds I don't know. That's so good. But there were some questions regarding add-ons. Obviously, we've already talked about that. We're not going to allow add-ons. Addonok nem lesznek. Yeah! Hát ezt már régen mondták, hogy nem lesznek addonok, de én nagyon örülök neki. In regards to skills and abilities and how many people will have access nagyon jó, hogy nem lesznek addonok. Remélem ezt nem változtatják meg, akármilyen sírást rendeznek azok, akik szeretnének addonokat. Hotbars, right? To make sure that we're making good decisions about like, nem ezt már az elejétől mondják, hogy addonokú. But with that being said, this is also a build game, so how many buttons you are using kind of depends on you. Meg ugye makrók se lesznek. Addonok, makrók, semmi ilyesmi. And how you feel your hotbar is kind of up to you. So yeah.
One of the things we've said in the past, you know, is the things that I've disliked, at least personally, about MMOs that I've played before is that, you know, as you go through different phases of leveling, you have relevant skills, and then eventually sometimes you end up with like a skill menu azt az MMO-ban, hogy fejlődsz, és akkor ilyen egész jó skilljeid vannak, és amikor elérd a max szintet, akkor igazából már egyik se olyan érdekes, vagy hasznos. És ezt így azzal akarják kiküszöbölni, hogy a skillek, így, ahogy fejlődsz, a skillekre több pontot is tudsz tenni, és akkor ugye plusz tulajdonságot kapnak. Tehát te döntöd el, hogy több skilled lesz, de alacsonyabb szint, tehát mondjuk tier 1-en megállsz több skilled, vagy pedig kevesebb skilled lesz, de azokat tudom, kihúzott tier 3-ig. És így változatosabb lehet a paletta. But the number of active skills are not going to try to overwhelm necessarily the character and be kind of, you know. Ja, hát és ugye nem olyan lesz, mint a WoW-ban, hogy van 3 sornyi skilled, hanem ott volt az a 9-10 darab kb. You can move them around, you can adjust them and things like that. So we'll try to we want to get a kezelőfelületet majd teljesen testre lehet szabni, tehát oda pakolod, ahol akarod. Features that you'd like in the future, obviously like those things will take time, but you know, when community managers are kind of taking in that feedback, we'll toss those over to the design team and they'll take into account what things they want to add to the milestones as we progress. So megint azt mondják, hogy a visszajelzés az nagyon fontos, mert hát abból tudják, hogy mit szeretne a közönség, ami mondjuk nyilván nem az lesz, hogy amit sokan akarnak, az lesz, csak ötleteket meg visszajelzést azt mindenképpen szeretnének kapni, tehát itt főleg visszajelzést. Egy kezelőfelületet azt méretezni lehet, átszínezni, átpakolni, mindenféle. És a karácsonyfát akarsz csinálni a kezelőfelületet, akkor azt is csinálsz kis tudással. Tehát ez mondjuk nem kell majd adom, mert alapvetően benne lesz a lehetőség. Még egy videó. I do want to preface before we go to this video that kastélyostromokról, we use some GM hacks. Hogy azzal kapcsolatban. Like run around like we were and like valami? Lose the mobs that easily. Yes. And also I'd like to preface that majd mindjárt beszélek a New World-ről a videó után, az full akcióharc, az teljesen más. A New World az így új szintre hozta a kevés fighting skill-es hotbart, mert ott 3 skillet van. Tehát ott ugye a fegyverre fel tudsz rakni 3 skillt, aztán hello. És ugye úgy lesz több, hogy váltogatod a fegyvereket. Na ez most valami kastélyostrommal kapcsolatos videó lesz, csak nem tudom, hogy mi. Meg a kastélyrendszerről. Na nézzük. Hello everybody. Ó, de szépek vagytok. Welcome to another video. We are recording here not live. This is pre-recorded. It is Thursday. Ott egy gyíkhátas. Nekem nincs olyan rossz. Vagy van? Standard Time. Valami gyíkhátas van, csak nem tudom melyik. By Tiny Toast, the tiniest of toasts currently. De ilyen tapír zsiráfon van. I changed my character, and my other character's name is the person. Ló van, igen, ló is van. Lóból több is van. So we just wanted to kind of showcase a little bit of the castle implementation. We're just going to take you over near the castle and talk a little bit about it. You are still on the Alpha Island, but we are hoping to get castles online for some activity in Alpha 1. Aha, az Alpha-egyre tervezik, hogy bekapcsolják egy valamilyen tesztre a kastélyokat. Úgyhogy azt is meg akarják majd nézni. Most menjünk el oda, és akkor megnézzük, hogy mi van. Yeah, let's do it. Let's do it. Menjünk a kastélyhoz. Watch out for the mushrooms. Tök jó fut ez a tapézsiráf. Yeah. Úgy néz ki, mintha lépne egyet, és akkor addig szegény többi. Főleg itt a gyík mellett, ami tök gyorsan fut. That'd be awesome.
You know, we had stuffed mushrooms last night. I put it in the food. Olyan, mint egy tele, egy Oh yeah, I saw that. cédülszállat. That looked really good. Na szóval ez az alfa 1-es sziget, ami ugye egy olyan rész, amit így Players be able to nem azon a rész, tehát nem az, ami a játékban lesz, hanem ilyen Cracks me up. összeraktak egy pár helyszínt, és the akkor ilyen magyar too is összeollózott pretty kis szigetecske. Nem akarják mutogatni nagyon a so végleges majestic with világot. its long A legs. tesztekben, hogy Like a legyen gazelle. meglepetés. Oh yeah. Yeah. Like a Meanwhile, gazelle. me. Ja, és ugye azt, Your aki legs esetleg are nem so tudná, funny. azt majd So up szokni here you kell, can hogy see, el akarsz menni valahova, one of akkor the el kell oda castles, menni. Tehát probably nincs those az, of you hogy guys who, oda mész a participated vérsányhoz, in vagy a the teleportáló apocalypse helyhez, és akkor recognize, elpoppolsz this máshová, hanem castle in oda kell particular. menni. This is a Néhány bacon minimális kivételtől constructed eltekintve, castle. mint a tudományos This is a nódok, de ebbe little most bit nem megyek smaller bele. than actually the size of the castle Ez and egy how they'll kastély actually akar be, lenni. in the game at Mondjuk ezt launch. most megostromolják így hárman, But vagy nem this tudom. kind of will be more facilitating smaller battles, I think, in Alpha 1. But initially, as probably most of you are aware, before players do actually take castles, they will be owned by monsters. So this one Mielőtt is elfoglalja currently valaki a owned by kastélyt, azelőtt monsters. ugye And, mobok fogják, tehát szörnyek basically how it's kezén gonna lesz a work kastély. is, Tehát, guilds ha először will be odaérsz egy capable kastélyhoz, a of klánodra, signing up to akkor az attack első feladat these az, hogy castles, kiírd ott and a kinda talked a little bit about szörnyeket, és this in the akkor past, úgy but, tudjátok elfoglalni először. És akkor lesz guild that játékosaként, signs up tehát mondjuk a to te attack, klánodé. multiple guilds may do so. They're going to initially be fighting these monsters and Első lépésként a szörnyeket kell onnan kiírtani, hogyha még egy játékos sem állt neki. What we're thinking right now is that in order to initially take the castle from the NPC control, Úgy kaparoló. rather than using the normal sealing mechanic that's cast on the center relic, instead the raid boss will be essentially killed by the number of players out there, and the highest És ez még nem úgy fog működni, mint egy damage játékosoktól to vissza the raid elfoglalandó boss, kastély, hogy for the initial valamilyen captured reliket kell castle, megszerezni will ott be a the kastélyban, determining factor. hanem So we're gonna van egy test boss, this, és akkor azt kell obviously. We legyőzni have a igazából, és couple of akkor other ideas as elfoglalhatod well. a The whole purpose of szörnyektől a kastély. alpha and the betas is to test these ideas and see how they play Legalábbis a out. Now, jelenlegi there's a járás lot szerint. of stuff outside of just killing, the raid boss that's important to take a castle. There are objectives in the interior of the castle. Tehát alapvetően, amikor játékosoktól akarsz elfoglalni kastélyt, akkor mindenféle célokat kell teljesíteni az elfoglaláshoz, tehát különböző részeket elfoglalni, megszerezni, meg legyőzni, meg ilyenek. Így meg lesz majd adva mindig. We'll have to use some GM Tehát nem csak annyi, hogy oda mész, probably. leölsz mindent, aztán hello. Na Na most akkor kiírtják itt a szörnyeket, és akkor elfoglalják a kastélyt? Egyébként sok mindent vesznek az SVG-ből, igen. Tehát alapvetően amik nagyon hatnak rájuk az az I mean, you SVG, can see your reflection az in my Arcade, armor. meg a Lányos 2. Pretty majestic. Ez a három, ami nagyon hat a fejlesztésre. Nem kis részben azért is, mert egy csomó ember van ebből a három. A Lányos 2-ből nem biztos, de az Arcade-ből se, de ebből köztesek This is van. where all your ideas come from. So you can see there, Na, ott kind vannak of interior, szörnyek. like I said, this is smaller than what would normally be the castle size. Ja, meg alapvetően ez egy kicsi but valami, the- tehát ennél the nagyobbak szoktak lenni a relic is kind of kastély. exposed there. The raid boss Ez isn't csak egy ilyen present at the tesztcucc. moment. These guys are they are elite mobs. So normally you would have a party, a full party Hogy elhosa? that would be fighting these dudes. Ezek ilyen elit szörnyek. Meg nincs is teljes csapatuk, tehát 8 fős a csapat, ők meg 3-an vannak, szóval... Yeah, these guys are strong. Az SVG-ben hogyan volt a playerektől We elfoglalás? are cheating a little bit, by the way, or at least I'm cheating. You can see Ja, the meg other csalnak, members azt mondja, have csalunk. a few hundred hit points, Fú, micsoda skill volt ez. and I bumped myself up. I'll give you some mana. Ja, ez manát ad neki? Durva. Oh, nice. Did you give me mana? Now I give Aha. you mana. Aha. Azt tudom például, hogy itt, ha meg akarsz ostromolni egy kastélyt, vagy várost, vagy bármit, ami játékosoknál van, akkor először le kell gyártani cuccokat hozzá, tehát az esélyes, hogy ugyanez nagyjából, amit mondasz. There's a lot of smoke, a lot of fire happening. Tehát fel kell készülni az ostromra. Mindenféle cuccokkal, meg mindennel. Oh no. Oh no. We'll switch into action or
Actually, let's see. I'm gonna train the room. It's trying to kill us. Oh, I have a lot of hit points. You guys, let's see. Oh no. Oh god. Someone's on my butt. Oh. Hopp. Some little flowers in here. Szépen azért átmennek csak. Elég sok mob van. Oh no, he reset. Nem beszél, tehát egyedül nem fogsz begrasszálni, aztán így elfoglalni egy kastélyt így magadnak. Az biztos. Ooh, I'll follow you. The boss had spawned yet. Where's the Here I come. Yeah, let's come with me. Another important thing to note, by the way, I think we need a full group for this stuff, but another important thing to note is during the siege, these gates will be closed, the portcullises will be closed, all of the walls are destructible. Egy ostrom alatt a kapuk azok le lesznek zárva, a falakat meg le lehet rombolni. Tehát lesznek mindenféle ostromfegyverek, meg minden, katapultok, meg stb. Meg létrák, és akkor úgy ugye meg kell mászni. Tehát nem az lesz, hogy ott van az ellenséges játékos, vagy egy klán, vagy akárminek a kastély, és akkor így besétálsz, aztán hello. But yeah, we're aiming to have some of the basic castle functionality present for Alpha 1. Those of you guys who I don't know if we showed actually any of the castle siege testing in Apocalypse. Az alap kastély funkciókat megpróbálják meg berakni az Alpha 1-be. Oh, he's an occultist. He is. He's got some of the same moves I do. Ki fog rajtuk a mob? 9 pluszos. Vagy ez azt jelenti, hogy több mint 9 szinttel magasabb, nem tudom. Probably gonna make them leash. It's a good thing I cheated and put my health up a little bit. Yeah. Ja, fel tudnénk ott a HP-et, de hát még így is eléggé. Nincs olyan könnyű dolguk, szóval. What are some of the favorite sieges you guys have participated in the games you played? I've really loved Warhammer Online's PvP and Dark Age of Camelot. Like, both of those were probably my favorite experiences. Emlékeztek még a Warhammer Online-nak a PvP-jére? Az is... Azt mondja Csaj, hogy neki azt tetszett nagyon meg a Dark Age of Camelot. A Warhammer az tényleg jó volt. Egyébként. Nézhettük ott azt a játékot? Mert... Ja, mert lezárták, meg átmentünk másra. Back in like, if we're thinking of volt valami gond vele. Ragnarok Online, I think had some sieges. Most elfoglalták, hogy last time I did. Kicking it back old school. We're in a circle around this thing. Szerintem még nem foglalták el. Online, yeah, that's pretty cool. Ragnarok Online-nal nem játszottam. I also enjoyed Warhammer Online. That was a great game. Yeah, I didn't care so much for the PvE content, but the PvP content I really liked, and I enjoyed it a lot. Yeah, I liked the arenas that they Amit csak csináltak, meg akarták mutatni, hogy másik kapun próbálkozik. Nem, elmennek. And some of the way that their abilities worked and stuff like that. As a tank, I thought it was really cool. How I could like take the damage for somebody else and stuff like that. It's really neat. Yeah. Another important thing to note about castles in Ashes is that they... Actually, no, we should be facing the camera. There you go. Let's go like that. Okay, there you go. Yeah. Beállított, hogy szembenézzen a kamerával. Smile. Another thing to note about the castles is they do Too close toast. have a lot of trophies for the A groups gyík that mindjárt manage megeszít to ezt a take papír them and keep zsiráfot. them. As a matter of fact, the benefits for holding a castle actually get greater the longer a guild holds. Tehát a klánod minél tovább megtart egy kastélyt, annál nagyobb előnyökkel jár a dolog. The benefits of the castle get stronger. They exert control and pressure over the region. Sziasztok! One of the 5 main economic Ugye, jó az a they gyík. control over. They can levy taxes against the nodes under them. They can establish. Ugye, ha vannak klánodnak egy kastély, akkor adót szedhet a környező nódoktól. Mindenféle más előnyökkel jár. És minél tovább megtartja a klánod a kastélyt, annál több előnye lesz. Ugye például speciális kapcsolatokat épített a környező nódok polgármestereivel.
tied into the structure of the general world node structure, but Ami megint they're erősíti kind of a klánt dedicated to például. helping to build up the castle's Ez tök jó defenses lesz. and the economic benefits that come along with owning the castle. So yeah, I hope you guys Hát ez valami enjoyed olyasmi. this little Igazából, nem? insight Ez valami to olyasmi one majd, of the nem? castles that is going to be present in Alpha 1, and we'll see you guys Na, back mindegy. Tehát on stream. alapvetően a kastélyt nem lesz könnyű elfoglalni Thanks, már a Thanks. moboktól sem, és akkor utána meg még ugye a szervezet klántól még nehezebb. Ez volt a második számú videó. Hát nagyobb volt, igen, de ja. All right. Alapvetően hasonló volt ehhez. Seems like y'all liked that and enjoyed it. Amin And az we got a Obi-Wan ott little ment. Toast cameo in there. Kisebb klánok nem biztos, hogy Cracking kuka, up. mert a kisebb klánok I know there were felnyomják a few perkjeiket, comments és in- az in kiegyenlíti concerns, a méretkülönbséget, mert in regards to, több obviously, the tagú difficulty of klán, that, kevesebb 'cause, perkkel as jár. Steven said, you're gonna have to like break down gates, you're gonna have to like kind of progress and Right. push. It's not gonna Tehát be kis, that easy. azt mondták, You're hogy just kis kind of going, túlzással like, egy 50 fős klán full Just to be perkekkel clear, egyenlő egy when we were 300 fős running in there, klán perk so when nélkül. the castle siege occurs, it'll be different than what you saw there. Úgyhogy nem, That's just nem kind kuka a of kisebb in klán. its Ugye azt még nem unowned tudjuk, hogy mik state. lesznek ezek a If there's perkek, no de owner, there will be biztos, hogy nem little lesz monsters and olyan, you amit can kind of így go könnyen in and félváról fight lehet on the venni. off siege time when it's not siege time. Then when siege time occurs, guilds will have a week period of time where they can kind of register and come and attack. And during the 2-hour-long siege, that's when everything changes. The portcullises go down, the gates És ugye go maga down, az, you'll maga az see ostrom, weaponry. az There's going to 2 be some órás, specific objectives within the castles that you'll have to conquer. és and az then alatt there'll kell be, elfoglalni if a, it's an a unowned támadó castle, klánnak, it'll need to have a raid boss megcsinálni at az the center that összes kind of gets célpontot, ami fought ki van for. adva az Attackers can fight each elfoglaláshoz. other during that experience. It's Ugye going hát to be a közben meg ugye contested thing. védekezik Once a the védekező castle klán. is owned by a guild, that's when the supporting castle nodes start to come online and spawn each week prior to the 4th week castle siege. And Tehát, hogyha van egy klán, a klánodnak van egy kastélya, és mondjuk valamelyik másik klán azt mondja, hogy én ezt megtámadom, akkor azt ugye be kell jelenteni, és akkor van egy hónap felkészülési idő. És minden héten egy új ilyen támogató nód poppol fel a kastélyhoz, és ugye az is mindenféle pluszokat ad majd. It's not finalized either. Ezt nagyon érdekes lesz tesztelni. For the level ranges that we're going for right now, and only really populated for group content. These will actually be raid level stuff, so you're going to need really large raids in order to kind of take these things from the NPCs who live there, and then also contest with other guilds. Azt mondja, hogy a moboktól való kastélyfoglalás is ilyen raid szintű feladat lesz, tehát nem biztos, mert rosszul szervezett klán nem fogja tudni megtartani a kastélyát. Meg hát ugye haditerveket kell kidolgozni, meg minden. Tehát ugye 4 heti ilyen felvezetés van az ostromhoz a kihirdetése után. És a környező kastélyhoz tartozó 3 nódnak is van mindegyiknek egy hete. Tudom, azokat is el kell foglalni például. Vagy valami ilyesmi. But what we haven't expressed is that on the tax collection side, castles do collect taxes from their region, which encompasses, A kastélyok adót gyűjtenek a környezetükből. regions are nodes that spawn, right, naturally. And at the end of each week, there is a period of time on the weekend where NPC-generated caravans from those nodes start moving towards one of the castle nodes. And during that period of time, it's incumbent on the owning guild and its allies, or even the citizens of the nodes that fall under its purview, to escort those caravans to the castle. Ugye a kastély környezetében az ostrom ideje, ostrom felkészülési hónap alatt 3 hétig minden héten felpopol egy kastélyos nód. De ugye ott van a többi nód is környékén, ahol ugye élnek a játékosok, stb. És minden hét-végén egy karaván indul el ilyen alapanyagokkal, meg szupporttal, meg mit tudom, mint kell a kastély felé, amiket ugye meg kell védeni, el kell jutatni a kastélyba. Meg az adóval, meg ilyenekkel. Destabilizing or reducing the defensive capability of the castle itself, because it és hogyha ezt mondjuk a támadók így el tudják foglalni, vagy elfogni a karavánt, akkor ugye az gyengíti a kastélyt.
defenses. Now, citizens Nem tud olyan of erős nodes védelmet that fall felépíteni under az the purview ostromra. of the castle may not participate in the attack of those caravans. They are automatically registered as the defenders of those caravans. And that's important because certain benefits, it's a reciprocal relationship between the castle and its nodes. Aha, tehát, hogyha te ott laksz egy kastély környékén a nódban, akkor te alapvetően alapból a védők közé vagy besorolva, tehát te nem állhatsz be a támadók közé. Mert ugye ott élsz a kastély nem alátartozó, hanem azonnak a befolyási vezetében lévő városban. Ez nagyon összetett lesz. And I did notice some folks commenting like, Steven really loves zooming all the way out with his camera. You can totally zoom in with your camera. You don't have to have it zoomed out that far. That's true. I'm one of the zoom out MMO players. I know that there's a spectrum of people and where they live on that from a zoom standpoint, but I love seeing everything around me. Hát, tuti, hogy lesznek mindenféle kémek, meg mindenféle hasonló. Az tuti fix. Yeah, I think for raids I always go max, but like for when I'm just running around and stuff, I kind of like give the cinematic zoom in, you know. Biztos, hogy lesznek ilyen kémklánok, meg mit tudom én. So I just wanted és zsoldos klánok, meg hasonló. That's actually a conversation me and Steven have a lot, where it's, hey Steven, is this camera distance okay? No. Yeah. More. Must have maximum zoom. And there was a question regarding like first person, like. Igen, nem MMO-ban azt mondja, hogy mondták a chaten, hogy a Steven szereti kizoomolni a képernyőt. Hát nyilván egy MMO-ban miért te vannak, hogy bezoomolsz semmi. Nem lát semmi. Your arms, yeah. You know what I mean? So like, yeah, you could zoom all the way into your character and get that kind of camera perspective from the eyes, but you're not going to get any of the correlating typical first person animations. Be lehet zoomolni teljesen, de nem lesz ilyen belső nézetes, mint az SO-ban például. Csak hát ilyen kvázi kereső nézetből is tudsz nézni körbe, de igazából nem belső nézet, csak olyan a kamera szög. So there's going to be a weird screen situation for a moment, if y'all give me a moment for that. Na most mi jön? Ez jó, érdekes lesz ez az ostromba. És egy hónap a felkészülési idő. Jó, hát nyilván ugye az előbb mondták, hogy lesz tennivaló az alatt is. Eljutatni, meg megakadályozni a karavánokat például. Oh, that will be later. That'll be during the character. It's run a show, homie. I'm sorry. I didn't have time. He's just excited. I know, I know. Most mi jön? I want people to see the little turtle. Ilyen teknős, mi van? So our first thing here is, most képek I know jönnek. that all of the cameras, because their cameras are so tiny, their cameras are actually better quality than that. Kastély, nem? Vagy építés? Városépítés, vagy mi ez? We're gonna find a better solution for this for our next stream. Promise. Hold me to it. I know Jalan will. No, I'm just kidding. I just like trolling. So first and foremost, we're going to talk a little bit about the Dünir city gate that you see here. And there's also Dünir városkapuk. Little intricacies that we're going to show off in some other assets as well. Ugye a dünir az egyik törpefaj, mindegyik fajban kettőféle van. Ezek az alaphegyi törpék a dünirek, és ilyen brutál városkaput építenek. Masszív. Foglald el ezt a várost, tessék. The lamps and some of the props as well. Jól néz ki. And how those integrate with nodes as they progress, like level 1 to all the way. Ez biztos nem egy egyes szintű város, szóval. Why is everybody telling you to put as much water in your mouth as possible? I don't know. It's because when you drink, big Yeti, so I don't know, maybe. Oh. It's because they can see like all the water slishing around in your mouth. It's weird. I don't know. Is it like does he have like translucent lips or something? I don't know. I think when he like laughs and stuff. Okay. Yeah, so it's probably harder to see because it's kind of blurry. This is a concept piece showing kind of the architectural designs for the Dünir Stage 5 city. Ötös szintű város. This piece in particular is really ötös szintű Dünir város. Brutál. One important thing to note about the way that a törpék nem nodes essentially get established is we're now utilizing a platform system amit ez a konceptártya, csak tettem, ez nem modell, constructed in real time. And it's semi-procedural. Obviously, there's parameters that we set, and you know those parameters dictate the placement of specific buildings that adhere to the designs for both sieges as well as the roads that exist. Ott van összehasonlítás. Mondjuk például ez ez ilyen világító test. A Node 3-4 olyan picike, a Node 4-5-nél itt az ugye már ilyen nagyobb, és akkor ez meg a Node 5-6 az ilyen
distinct Brutál. to itself. And even if it gets leveled up multiple times, there's an opportunity there where the node platform design gets changed for progression, so to speak. And this is great from an immersion standpoint, obviously, because you're not going to see cookie cutter type nodes you're not going to see cookie cutter type city layouts and node designs. It's going to be fresh kind of each time. And they're not going to be like, oh, this is every node's a rectangle kind of thing. They're going to be natural, immersive, looking like normal cities and stuff. Yeah, and so this next one is kind of the lamps, and you can kind of see the progression as, it goes from, a town. Itt tényleg látszik majd a fejlődés. Jó, hát mondjuk alapvetően a méretén is kapásból. Látszani fog, hogy fejlődik a város, de így aztán végül. You can kind of see the node 3 and 4 is like village and town. Node 4 to 5 is like town to city, and then node 5 to 6 is city to metropolis. So you can kind of get a sense there. Yeah, 6-os a legmagasabb szintű. And then the next one we have here is also some dünir braziers. Oh. Not braziers. Egy ilyen tűzrakóhely. I know, it's like weird words, man. English. But yeah, it's really cool seeing like the different progression and like the style and how fancier things get as we go up. This is really kind of a testament to not just the concept artists on the team and their kind of showing off these ideas, but also to the environment team and just the sheer realm of possibilities that we're going to include in the game from not just a architecture and building standpoint, but also reflected in the prop designs as well. So a lot of these props are going to not necessarily be reused. You're not going to see the same brazier present in the metropolis stage as you would in the village stage. It's all going to be immersive and make sense visually as players see progression, because these are the central hubs of really the game. This is where pretty much every system ties into the nodes. So we want to make sure that as players are present in those nodes, that it's not only visually aesthetic, but it also visually makes sense as well. Well, you gotta get hogy nem lesznek ilyen összefüggéstelen dolgok a városokban, mert úgy akarják megcsinálni, hogy fejlődik a város, hogy látványban is ugye fejlődik, tehát lehet látni, hogy most ez egy fejlettebb város lesz, viszont nem lesznek benne olyan dolgok, amik úgy nem illenek oda, meg ilyesmi. We're not just thinking about the overall big gigantic walls, but like we get down to like the real detailed stuff and think about like, what does a dünir brazier look like? What does a dünir cup look like? What does a dünir table look like? Ugye bele gondolnak abba, hogy néz ki egy törpe pohár, meg egy törpe akármi, tehát igazából minden bele fog illeni abba a témába, amilyen a város. And then the next one we have here are a városok annak alapján lesznek valamilyenek, hogy melyik fajnak a tagjai adták a legtöbb XP-t a nódnak a felhúzásához. So these are, I believe, the smaller bookshelves version. A little shorter. You can see their little dwarf there next to them as well for scale. Mondjuk ott látszik a törpe, ahhoz képest egész magasak még mindig. I don't know if they'll be able to get to the top shelf there. Törpével nem fogod otthon érezni. Miért? Ez törpeváros volt például. That's my life, man. Sok törpe lesz szerintem. Like my life is I always have to carry around one of those little step ladders. Hát mondjuk figyelj, igazából pretty much, yeah. Totál nem lehet tudni előre, hogy milyen lesz a város, amíg ki nem poppol. Az befolyásolni nem nagyon lehet, mert... Even like the little details on like where the shelves interlock with the sides of the... De a húj nem lesz. Amint törpeváros nem lesz a hóban. Nem klántól fog függni. Tehát, hogyha kinézel egy nódot, hogy a klánodnak, hogy te ezt a nódot fogod húzni a klánoddal, akkor rohadtul nem fogja egy guild eldönteni, hogy milyen típusú nód lesz, mármint abból a szempontból, hogy melyik fajnak az építészetét fogja reprezentálni, hanem attól, hogy az össze... Tehát egy klán nem tud felhúzni egy nódot. Tehát ott sok játékos csinálja, és abban meg nincs beleszólásod, hogy a többiek milyen fajhoz tartoznak, szóval... Lutri, ami ki nem poppol. Igazából. Annyi a lényeg, hogy a te egy karaktereddel tudod növelni az adott fajnak a létszámát egyel. Ennyi. Aztán imádkozhatsz, hogy az legyen.
Mondjuk az viccesen fog kinézni, hogyha mondjuk egy ilyen havai törpös ott a hegyek között, de ez mondjuk kevés az esélye szerint. De jól néznek ki ezek a könyves polcok igazából. Mondjuk ott a fönti polcokhoz már létre kell szegény törpének, szóval. Létrát nem adnak hozzá, hogy felmászik így a szélén. Gimli meghalt, Gimlire rádölt a könyves polc. Nagyon csapta a tudás. Moving on to our character art. Do you want me to just go straight to the video? I was gonna have it last. Az úgy érdekelni fog, hogy mi fejlődik, mert a karakterekkel nem vagyok megelégedve. Ja, videó, várjál. Oh, they're gonna want the video, right? Videót. Mit akarunk, videót? Karakterek. I'll give you a hint. It has to do with turtles. Videó, várjál, nem. Videó teknősökről. Milyen teknős? Nem az az égén, mit tudom, de... Ugye például ez is jobban néz ki, mint a konceptált, ahogy kinézett. Az nem tetszett, de ez tetszik, szóval... Az túl ilyen csili-vili volt a konceptálton, tiszta ilyen lila-kék volt a páncélja. Szerintem kicsit lecsökkentették ilyen disztingváltabb verzióra. Oppá! Ez most mi volt? Behúzta magát. Ez kemény. Tök jó animációi vannak. Melyik kép? User left your channel. User was moved out of your channel. Valaki TeamSpeak-el. Ott most éppen úszott? Ja, hogy most bemutatják a környezetben is beépítve. Milyen hangjai vannak? Teknős harcos. És ha összeugrik a páncéljába és behúzza magát, akkor milyen? Nem csinálja? Ja, mondom, hogy meg kell csinálnom a képernyőt ehhez, hogy ne takarjon ki semmit. Csak gyakorlatilag fél órával a stream előtt jutott eszembe, hogy ki kéne ezt próbálni, hogy megy, hogy így élőben fordítgatom az infókat, aztán nem volt már időm megcsinálni hozzá ezt az Hoppá! Ez tök jól néz ki. Kukucs! Ezt az intermission screen-t. De majd legközelebbre összehozom. Na. Ups! Ketten eltűntek. Na, karakterart, tessék. Yeah, that's what my background is, a star background, because obviously I ez ilyen sivatagi cucc. So that's what they were looking at before. Switch to the wrong scene. But I love turtles, so I love that. And just so you guys are aware, that is the Shell of the Ancients. Shell of the Ancients, yeah. Shell of the Ancients, that was something that was limited to last year, I think it was last year, in one of the months. But it's always nice for you guys to take a look at, as these things kind of come online, you see, from the modeling perspective to the animation to the sound. Not the TeamSpeak sounds. I know. Oh my gosh. Yeah. You guys heard the TeamSpeak sound today. Yeah, so you guys get to see kind of that and really kind of understand the process and quality that goes into creating these assets. Yeah, and we'll have other turtles and other different mounts that are coming out. Na mindegy, és esetre a teknősnek jók voltak az animációja, az biztos. Teknősön még nincs. We want stuff to be some semblance of a surprise. Some surprises, yeah. Yeah, we have some cool creatures that are in the works that we haven't quite shared, but I think it'll be cool when people get to experience that in Alpha 2 when we swap over to the new creatures and things like that. Hey, I see people in chat hating on TeamSpeak. I will have you know, TeamSpeak's a very good app, and it has mature. It's very mature. It has a lot of administrative functions that aren't present in I love Discord, but it has a lot of administrative functions from a professional standpoint.
that are best in kind of utilizing from a virtual office standpoint. És azt mondja, hogy a TeamSpeaknek jobb lehetősége vannak az ilyen virtuális irodák szempontjából, mint a Discordnak. Szereti a Discordot, de céges funkciókra TeamSpeaknek jobb a We do on-camera stuff. funkcióik We have szerinte. a whole slew of things that we use on our end for goodies. Fú, nagyon régen használtam TeamSpeak-et, úgyhogy lehet. But moving on to our next egyébként. thing here, we Benne van have a some dologban. Bayloon leather that is made by Carson. It's not completely done yet, but we kind of want to show you Ez the a progress páncél of még nincs things. kész, ez valami bőrcuc, ilyen I really love the style. az a sivatagi ember típus. You know, the Bayloon Az have tartozó a stílus. heavy kind of Middle Eastern influence in their culture, and you can see that kind of represented here in the leather set that Carson's working on. And then we have the Kalar robes here. I think we might have shown Kélár róbok. Mondjuk ez rohadt jól néz ki igazából, hogy veszik. Nekem azt tetszik, hogy amikor róbról beszélnek, akkor nem az a szoknya rób, ami van általában. Tudod, például az esőben is ilyen szoknyás, ilyen reverendot. Ezek meg nem. It's pretty crazy. Yeah, I think this set is a level 20 20-as szintű set. This is not a cosmetic. This is an in-game achievable armor set. Ja, és ez nem skin, hanem egy páncél, egy konkrét páncél. Vagy meg lehet szerezni, így néz ki a páncél. And then our next one here is made by Hoppalá, ez már illik a... The Aegis of Vigilance, and some of you might recognize this one. I think we had a fan jövő that havi, created this as well, hogy hívják hoz? like in our fan art. Oh yeah. You know, Skin csomaghoz, ez a macskás, lángos stílus minta. You know, I don't often see that in MMORPGs. They're kind of a large, you know, piece for the. A kis pajzs. Nem használok pajzsokat, de van egy-kettő, ami baromi jól néz ki, és szívesen használom, hogyha használnék pajzsot. This is not made by a fan. I was saying like a fan made fan art of this shield. Yeah, but this is the completed art. Excuse me. This is the completed official piece in game. So ez már a játékmodell. Hát ez már ilyen lesz a játékban. Aegis of Vigilance. Aegis of Vigilance, got it. Durva egyébként. Pronounce that right? Yep. Yeah. The Aegis of Vigilance. Vigilance, yeah. It was more the Aegis part is like a weird. It's like Aegis. I don't know. It's like a weird word. Sometimes I look at words and I'm like, why are you spelled that way? And then Stephen gave a little sneak peek of our male dwarf here. Skálázódnak a cuccok. Elvileg. Ezt már mutatták hogy valamikor egy pár hete a törpe armor. And yeah, let's check it out. It looks great. This one is made by Jinsey. Ott van nő törpe, tessék, nincs szaká. I liking it. Gondolod? Nem tudom, hogy mennyire nyomorítódik össze mondjuk a mintája például. And obviously there's some stuff that we don't want to show yet, so stay tuned for some things as we progress. But igazából jó kérdés. Yeah, I think that's ezt gondolom, hogy kiderül a játékban. We're going to move over to our Q&A. Next, and I think ha most jön a kérdéses rész, kérdezgetni lehet, vagy kérdésekre válaszolni. Sure. Közben berakják a videót, hogy háttérnek szokta. 20 minutes before I have to do a hard stop. So 20 perc. 20 perc kell ezt a kérdésekre. So our first question here is from Archie McQueen, and just so you guys know, we do post a week before our live stream. We always let you know in advance when the live stream is going to happen. A fórumon lehet feltenni, a streamek előtt mindig van egy ilyen pár napos időszak, amikor lehet kérdezgetni, és akkor azokból válogatnak. So got to get in there fast, but I know Toast kind of randomizes it so that, you know, no matter where you are in the thread, you might see your question here. So Archie McQueen wants to know, in the aftermath of a node siege, when freeholds can be attacked, are these attacks only allowed for participants of the siege, or can other players come as raiders to lay waste to freeholds? Kérdés az, hogy amikor egy nódot ostromolnak, és utána akkor a freeholdok, amik ott van, ami ugye nem a nódokban lévő házak, hanem azon kívül lévők, akkor azokat csak az ostromban résztvevők támadhatják meg, vagy pedig akárki oda mehet és kihasználhatja a helyzetet. But at the moment, essentially what happens is,
the freehold becomes vulnerable for a period of time. Jelenleg úgy van, And hogy then after egy that period ideig of time, there's a támadható grace period bárkinek. extended for the freehold if it survives that vulnerable period. And that grace period could last up to 1 week, where if another node spawns at stage 3 or above, and it falls under that node's És hogyha ezt túlélni az akkor van egy ilyen egyhetes ilyen owner of the freehold védelmi időszak, amíg alatt nem lehet megtámadni. process by which the freehold would then be adopted by the new node. És amiközben feljön egy új nód, és akkor azt, hogyha az túléli, akkor ahhoz átkerül a freehold. A freeholdok azok a házak, amik a nódok között vannak, nem a nódokon belül. No. Our next question is from King Yosi. I don't know if I'm saying your name right, sorry. Are artisan crafts and their progression affected in any way by race, religion, class, or archetype? Azt mondja, hogy a craftot befolyásolja-e a faj, meg a vallási rendszer, vagy stb. Nem. Nem, ezek And nem. then Yorkie wants to know, are there plans for level 50 to be a soft cap when you can still level beyond it? Kérdés az, hogy az 50-es szint az ilyen soft cap lesz-e, vagy pedig hard cap. Ugye ez azt jelenti, hogy lassanként fejlődhetsz tovább, vagy nem. Ha nincsen végtelen fejlődés, mint a BDO-ban például, ugye ott az van. Also, when we had expansions, people would just like auto level. Meg ugye lesznek kiegészítők is, tehát az úgy elég hülyen néz ki, hogy ki a kiegészítőtől már puff, max szinte vagy amikor át lehet ráugrani. Úgyhogy akkor elvileg az 50-es szint az hardcap lesz. De amikor elérted a max szintet, akkor más rendszerekben fejlődsz. Ugye például a vallásoknál, meg az augmenteknél, meg a skill, amit mondtak az elején, hogy pontokat lehet rátenni. Tehát nem az lesz, hogy elérted az 50-es szintet, és akkor semmit nem fejlődsz, amíg nincs a kiegészítő és a szintemelés. When Stephen mentioned flight paths in his interview with Asmongold, was he referring to the scientific Metropolis's airship system or something else? No, the Metropolis airship system is really a connector between other metropolises and or different regions, so to speak, that kind of helps to facilitate a faster travel point. The travel system I was talking about with Asmongold, that's more geared towards within a specific region. So you can move from node A to node C within region 1, right? And those regions people have built those. Exactly, correct, yes. Nem láttam még teljesen végig azt az asmongodos streamet. Elvileg lesznek ilyen felépíthető rendszerek, amivel lesznek léghajók, vagy valami ilyesmi, de ezt majd utána kell nézni. By an icon. So their question is, will each of the 64 classes have their own specific icons? Kérdés az, hogy mind a 64 klassznak meg lesz a saját ikonja. Not only will you be able to identify by their icon, és akkor így ugye ránézésre meg tudod mondani, hogy a másik játékos az milyen klasszhoz tartozik. Info lesz még a szintje. Buff icon for their gear grade and type, and then a cuccának a szintje, meg típusa, meg még ugye a klassz. In case you don't know the class name. All right. Yeah, the goal is to kind of communicate the archetype real fast, right? So you can kind of get a sense of, at a glance, what you are, and then more detail will give you the specific subclass. PvP-ben van jelentősége, hogy mivel állsz szemben. Dig in, you can go and get all that other information too. Awesome. Zimzam wants to know, how do you plan to keep Ashes of Creation feeling and looking modern, 10 to 15 years down the road, with its realistic graphics as compared hogy to a more stylized look? megőrizni a játék modern külsejét ilyen 10-15 éves intervallumban ezzel a realisztikushoz hasonló grafikával? Is that it has a lot of support from Epic, the creators of Unreal. Ugye az Unreal motor támogatja az Epic, bla bla bla, majd lesznek fejlesztések, bla bla. Usually when they, progress the engine to different updates, or an example, moving to Unreal Engine 5, right? Kicsit ugye azért elvigyorodtak ezen a 10-15 éves intervallumon, de hát mondjuk nyilván nem lenne rossz. That are always trying to keep as up to date as possible.
Now, obviously, it's not as simple as just progressing, engine versions. I mean, art itself is created Ugye specifically nyilván nem for the csak a game, so motort kell it would upgrade-elni, hanem maga undertake some effort on behalf of the studio during that time period a stílus, tehát to az make artok, changes amiket to the csináltak, art, to azokat is utilize different upgrade-elni kell. third-party tools to help in that regard as well. So it's always a desire of ours to make sure that the game Hát, is ja. relevant and Hát a WoW is megy updated, még, and aztán jó, azt expansions upgrade-elték, de chapters are attól introduced függetlenül that will add additional nem modern a quality. I mean, if you grafikája. take a look at other franchises and their Igazából games at start szerintem and to where they are 10 years later, there's subtle and sometimes nem hiszem, hogy significant changes that are made fotorealisztikusnak kéne lenni egy to the MMO-nak, game in szóval order to update its visuals and or mechanics. And Ashes will be doing the same thing. And our next question is from Worth, who wants to know, na, how will you tessék az ensure that EverQuest, igen. explorative professions like animal husbandry and 20 plusz breeding éves, ennyi. won't be completely explored during alphas and betas? And I think we've kind of shown that in the way that we're doing Alpha 1. It's a little island. It is not necessarily Hogy the content that you're going to see in az állatnemesítést kérdezik, hogy az teljesen benne lesz a tesztelésre az alfában. Szerintem nem tudom, nem? Yeah, so part of it is that we I don't think there will be enough time to fully explore everything, right? Nem lesz rá idő, hogy minden teljesen berakjon. The early phases are going to be really directed specific tests. I don't know that we'll ever have. I mean, az alfa egy ilyen specifikus tesztekről fog szólni, akkor valamit meg akarnak tesztelni. But like there will be a limited set of content that will be available for that. Valamilyen szinten benne lesz minden. As we get closer and closer to launch. De hogy közeledünk I mean, it's not going to be, you're not going to get the full game in beta. Tehát a bétában sem lesz benne a teljes játék. And that will come online as we, move toward launch. Right, and to expand just slightly on that, egyre több rendszer kerül be, ahogy közeledik a megjelenés. A tesztekben már. Husbandry system are based kind of off of these data tables, and in order to facilitate the appropriate testing for certain mechanics that exist within systems, you don't have to have eléggé, mert ugye azt tervezik, hogy új fajokat is létre tudsz hozni, tehát új típusokat is ki tudsz majd tenyészteni, és annak jobbak a képességei, meg a külseje jobb, máshogy néz ki még So as Jeff was saying, we can disable a lot of those selections. Universal thing across some of the systems in order to protect against that, guard against that. Like I've experienced everything, and this game is now, essentially launched in beta. Nem akarják azt, hogy minden benne legyen a bétában például, és akkor így az emberek azt mondják, hogy jó, hát ezt már láttam, ezt már kipróbáltam, ezt már megcsináltam, és akkor nem is érdekes az élő verzió. And then Captain Decky wants to know, will different archetypes and classes have different quests connected to node sieges, playing into their strengths? Example, a rogue stealing battle plans. Lesznek a különböző klasszoknak, különböző skilljei, ilyen klassz-specifikus skilljei az ostromhoz, például, hogy a rugók belopóznak, ellopni ilyen harci terveket, meg ilyenek. Beszéltek róla, de nem biztos, hogy sikerül. Intelligence on this node. I'm trying to, and whatever it is you end up doing ends up unlocking the siege. But at the same time, that does need to be an equitable thing across all classes. So, kind of how we do that is up in the air right now. Még nem nincs eldöntve igazából. And our next question is from Sent, which is a funny name. They sent us a question. Can I keep a house cat in my freehold? Lehet a macskám a freeholdomban. Hogyne? I know we've talked about animal husbandry and like stables and things of that sort. It's definitely not something that's outside of the realm of possibility. It's an easy thing we could potentially implement. I'm not sure if that's necessarily. I know I remember talked about having children on a household that would just sit there and do chores. No, Stephen. What? And then if the household Azt mondja, gets burned down, szóba költözés, hogy gyerekek is lesznek, és akkor azok majd megcsinálják a házi munkát, meg ilyenek. Just kidding. Oh my gosh. Oh, it's totally possible to have gyerek munkarabszolgaság. On the freehold, that's just something we have to scope out, but it shouldn't be too difficult to set up. Ugye házasság az lesz, tehát ennyi erővel, mint a Skyrimban lehetnek gyerekeid is, és akkor majd kitakarítanak, meg mit tudom én. We'll figure it out. Takaríts ki az istálót, fiam. Szedd ki a répát a földből. Alright. Our next question then will be from Jalan, which is, do freeholds, since we're talking about freeholds,
Do freeholds take on the appearance of the predominant racial architecture of Na, the ez egy jó node, kérdés like megint. in node A housing freeholdok zones, or felveszik-e a are they környékükön based on the lévő owner's nódnak racial a appearance or külsejét choice? fajilag? Tehát ha törpe város közelében They're van a based off of the freeholdod, akkor blueprint's törpe, appearance or choice. akkor And then törpe the freeholdod lesz-e, és blueprint, the nem. building itself Tehát can attól also függ, hogy have milyen cosmetics tervrajzot applied to it használsz. based on the type of building and the available cosmetics the Meg hogy milyen character skint húzol rá. has. Yeah, and you'll have probably, I mean, you'll have different Tehát buildings on nem, your freehold and be able to put different nem cosmetics feltétlenül on lesz them based olyan on what freeholdod, type mint of amilyen building a Yeah, the way we nód, look at amihez it is the tartozik. freehold is your space, so we want you to be able to Hogyne, make it look the hogyne. way you want it to. Nagyon jó, szerintem is. Mondjuk hülyeség is Well, lenne. I think that's going to wrap it up for us today. Nagyjából ennyi volt szerintem már. Yep, switching us back. Oh, Big hello. big screen. So thank you all so much for joining us. We hope that you enjoyed all of the content we tried to cram into super. these dev updates. Kaptunk 3 videót is. Just as quick Harcosat reminders, nem teljesen jött le szerintem. we have a new dev Bids description. received. Thank you very much. Again, these help the dev team Köszi szépen. extremely. Again, you know, we do Csirkéket, ahogy Geri put szokta mondani. reports together on the forums in general, but in regards to specific things they're looking for feedback on, these are the things. So if you really want to have a say and you know, provide your suggestions and your feedback on the game, definitely putting your opinion in those is going to be very, very helpful for us. Our monthly cosmetic swap over is happening on September 2nd, so stay tuned for the next Másodikán jönnek az új skinek. Most nem mutatták meg az újakat, ugye tegnap volt ez a leak, de tudni, hogy jó lesz ez a lángos macskás téma. Így baromi kíváncsi leszek. Done with the coloring, so thank you so much for doing that. And of course, follow us on all of the things. You will have this video up on our YouTube channel, so definitely subscribe to us there. Sometimes we upload other videos. We'll also highlight this on our Twitch if you're following us on Twitch. And you can follow us on Twitter, Facebook, and Instagram for all kinds of goodies. We're really, I think we just hit 50K on Twitter, which is amazing. So thank you guys so much. Like, Na, 50 you know, ezer it's been követőjük amazing van már a seeing all Twitteren. the people who are Ez tök jó. supporting us and enjoying the content that we're Jól putting out. megugrott a We have a létszám journey ezek ahead of us a that we're, streames körút continuing to share után. with you. And we appreciate you taking that journey with us, because game development is not easy. People always say like, "Oh, I want to make a game. That seems easy." It is not. And you're gonna get Nem to volt see ez rossz the stream, step-by-step 3 process with izével. us. It's 3 definitely important to videóval. the team to see your guys' support, and you know, you guys Örülnek a tuning támogatásnak. into these streams and Meg commenting hogy on mennyien the jönnek a forums, on streamek, Discord, most on hányan nézik. Reddit, on our social medias. It is a 2167 great source néző. of motivation for everybody. You know, we're working very, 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 very hard to make the best possible game for you, and it means everything to us to see you guys along this journey with us, the patience you guys show, the love and support. Nincs mit. Biztos volt, ami kimaradt, majd átnézem még egyszer, meg ugye Running úgyis csinál cikket róla majd. Úgyhogy benne lesz, amit kihagytam esetleg, mert úgy nagyjából szerintem minden megvolt. And with that, Steven, I think you kind of did a great closing words. Jeff, do you Ja, de have akkor anything volt else you értelme? want to Vagy van mention így as well értelme before we csinálni wrap egy things ilyen up? streamet? Keep those resumes Szerinted? coming in. We're looking at all of them, and we still got a lot to hire, so. Tehát akkor nem zavaró, hogy beszélek, miközben we'll beszélnek, be vagy seeing you ilyesmi. soon with a lot more folks on our team, and we're going to continue to pump out some amazing content. We'll see you next month for another dev update. And thank you so Meg much kell again majd for all csinálnom of your support. ezt a screent hozzá, amire már nem volt időm. És akkor majd nem fog belelógni semmi sem, se a chatem, se a semmi. És akkor így jól meg lesz külön lehet majd teljesen látni magát a stream, az ő streamjüknek az ablakát, és akkor így jó lesz. Jó, hát akkor ez most így ennyi volt. Nem volt ez egy rossz stream, szóval sip. Várjuk az Alpha 1-es. Igen, főleg most így a kastélyostromos baromira összetett dolog lesz, úgy látszik. Úgyhogy ez így nagyon-nagyon nem lesz rossz, úgy érzem. Hát jöhetne majd meghívom az Alpha 1-hez, aztán akkor tudjuk tesztelni is, meg visszajelzéseket. Meg azért leszek kíváncsi, a harcra, abban a videóban, amit mutatott, oké, ott volt az a célkereszt, az akcióharcra, meg ezzel amit mondott, hogy minden fegyvernek van egy ilyen előre támadása alapból, az oké, ahhoz nem kell kitargetelnie semmit, de azon kívül mi volt még benne az akcióharcos rész? Semmi. Igazából azt úgy még ki kell tapasztalni, hogy az úgy milyen most így jelenleg. No, hát akkor köszönöm szépen, és akkor holnap jön egy következő
hogy hívják, New World-es stream, és akkor ezzel pedig próbálkozom majd legközelebb is, amikor lesz ilyen hivatalos stream, egy fordítással, úgyhogy ja, ennyi. Köszönöm szépen, hogy voltatok. Sziasztok, további kellemes péntek estét!